Sziasztok! Hát most érkeztem meg haza, mivel ma egy hajtatúrán vettem részt, amit itt szerveznek Jászberényben minden évben, amin különböző távokon lehet részt venni. Van 18, 32 és 50 kilométeres táv, ami igazából szuper. Én az 50-en vettem részt, hát mi máson. Családok is szívesen mennek erre a túrára, mivel ugye van ez a 18-as, ezért még kisgyerekek is tudják teljesíteni. Én is igazából voltam talán 8 éves, amikor az első túrámon részt vettem, és hát akkoriban még nem volt 18 kilométeres, sőt, aztán 32 kilométeresre volt, hanem rögtön anyáik bedobtak a mélyvízbe, és az 50 kilométeressel kezdtünk. De hogy ne is fecséreljem a szót, így nézzük, mi történt a túrán. Az tiszta sor, és igazából mindenki kap egy útvonaltervet, ami így néz ki, mutatom, igazából elég világos, ott vannak az ellenőrző pontok, ahol be kell x-elnetek, vagy hát le kell pecsélnetek, és így le van írva. Ez régen is le volt írva, de hogy én konkrétan volt olyan, hogy háromszor tévedtem el, és most ezeknek a vigyuláknak köszönhetően most már teljesen tiszta, hogy merre kell menni, úgyhogy rá kalappal a szervezők előtt. Első hajtám, valamikor 8 éves koromban volt talán az első, és akkoriban még volt egy hosszabb táv is, 85 km, hát ez most már megszűnt, már csak 50 a legnagyobb táv. Hát
biztosan volt érdeklődő rá, vagy én nem tudom. És igazából még annyit kell tudni, hogy bármilyen biciklivel ez teljesíthető, nem kell egy hiper-szuper bicikli, ahhoz, hogy végig tekerje az ember. Van egy kisebb jobb szakasz, és most tudok beszélni, nem kell annyira koncentrálnom. Én konkrétan szerintem ma mennyit végig bicikliztem a hajtát, még ilyen hajtám nem is volt, hogy ennyit küzdködtem volna a homokkal, mert minden hajtó úgy sikerült, hogy előtte esett az eső, konkrétan inkább a sárral kellett küzdenem, mint a száraz homokkal. Ez teljesen vivikés. Azt képest, hogy teljesen ki van táblázva. Persze, hogy elvétettem egy leágazást. Úgyhogy most tekerek vissza, és próbálom megtalálni majd, hogy hol tudok visszacsatlakozni. Mert igazából a 32 km-es táv az meg lett volna, csak hát én az 50-esen indultam. Ami még egy bép túrópont hiányzik. Úgyhogy most irány tovább oda, és keresem a B-szúrópontot. Végre visszatértem a helyes útvonalra. Hát olyan plusz 10 km a különbség, hogy amennyit idáig jöttem, ugye? Úgyhogy irány tovább, megkeresem a B-szúrópontot, és aztán vissza a helyes útvonalon a célállomásig. Hát én ezt a elágazást tévesztettem el, úgy látható mögöttem, konkrétan elég egyértelmű, én itt szépen elmentem ebbe az irányba, miközben egyenesen kellett volna mennem, úgyhogy most újra ezen az útvonalon vissza találkozunk a célba. Sziasztok! Végre beértem a célba, hát az 50 km helyett konkrétan, hát mindjárt megmutatom. Mint ahogy látjátok az órámon is, hát nem 50 km, hanem majdhogy nem 71 km lett. Az időmre annyira nem vagyok büszke, mivel 4 óra 30 perc lett. 50 km-nél igazából néztem, hogy mennyi az idő. Akkor volt 3 óra 5 perc, de utána konkrétan 45 km-nél úgy elkezdett fájni a lábam, hogy hát azt hittem, hogy célba se érek, úgyhogy édesanyámat kell hívni, hogy jöjjön értem. A pecsételő lapon konkrétan az is egy kicsit más, mint a többieknek, mivel a B-szúrópontot ugye nem találtam meg, helyette azonban én nekem nem egy pecsét van mindenhol az ellenőrző pontokon, hanem mindenhol kettő. Tehát egy kicsit más, hogy teljesítettem a távot, leadom a papíromat, kihozom az oklevelemet, és akkor indulás tovább haza. Na hát bent voltam, kihoztam a oklevelemet. Ez mindenki kap egy kis kitűzőt. Hoppá, na jó. Ez ilyen nagyon szokás itt Jászberénybe igazából, hogy mindenki kap egy oklevelet és egy kitűzőt. Úgyhogy 71 km teljesítve.